A világ népességének közel 70%-a városokban lakik. Lőrinczi István vagyok, permakultúra tervező. Budapest belvárosában a házunk gangján egy permakulturális kísérletbe kezdtem. Igyekszem megmutatni neked is, hogy hogyan lehet dzsungel a gangodon. Nagyon szeretem a természetet, Erdélyben, Marosvásárhelyen születtem, ami engem körbevett. Ott a természet, a hegyek, egy hegymászó karrier állt mögöttem, illetve instruktorrá váltam, túravezetővé, és 1990-ben, azaz 30 éve áttelepültem Budapestre. Budapesten egy hegymászó szakosztályt vezettem, nagyon sokat túráztam, majd a munkámból kifolyólag egy 10 évvel ezelőtt elkezdtem fenntarthatósági ismeretterjesztéssel foglalkozni. Egy éve nagyon belemélyültem a permakultúrába, és ezzel szeretnék egy új karriert építeni. Kijöttünk a Szentendrei szigetre, egy szép erdőbe, és mindezt azért tettük, hogy egy kicsit jobban megértsük azt, hogy mi is ez a permakultúra. A permakultúrának van 3 alapelve. Az egyik, hogy védjük meg a bioszférát, azaz a földünket, a másik, hogy védjük meg az embereket, együttműködjünk velük, illetve a harmadik, hogy forgassuk vissza a fölösleget. Ez rendkívül fontos, hogyha ezeket az alapelveket nem tartjuk be, amire épül az egész permakultúra etikai rendszere és a filozófiája, akkor nem fog működni. Itt vagyunk az erdőben, és mindig innen visszük be a tudást a kertünkbe. Ahogy a természetből jövünk befele az otthonunk irányába, az embernek egyre több szerepet kell, hogy vállaljon ahhoz, hogy egy jó rendszer, egy jó tervezési módszer tudjon működni is. A hagyományos gazdálkodási módszereket, amelyeket őseinktől tanulhattunk, vagy éppen száról szárra hallhattunk, azokat abszolút alkalmazzuk a tervezésnél, viszont a modern technológiai fejlesztéseket is teljes mértékben bevonjuk. A permakultúránál egy rendkívül sokféle tudományággal kell dolgoznunk egyszerre, ezért én is úgy dolgozom, hogy van a rovarbiológustól az ökoépítészig nagyon sokféle speciális tudás, és ennek képviselői segítik a munkánkat. A permakultúra tervezésnél a legfontosabb feladat a megfigyelés és a területünknek a feltérképezése, felmérése. Itt nagyon sokféle szempontot vizsgálunk meg, többek között a klímát, a mikroklímát, megnézzük azt, hogy milyen vízbiztonsága van a helyszínnek, milyen a talaj, a növényvilágot, az állatvilágot, a burkolt felületeket és a szennyeződéseket. Hogyha ezeket mind tudjuk, akkor ebből tudunk egy jó tervet sok hosszú gondolkodási idő után tervezni. Itt vagyunk az otthonunknál, ez tulajdonképpen az a gang, ahol egy ökológiai szisztémát igyekeztem összeállítani, egy olyan permakultúra által támogatott tervezői rendszerben, ahol először is egy elég komoly feltérképezés, felmérés vette kezdetét, egy megfigyelés és utána egy tervezői munka. Ugye a permakultúránál rendkívül fontos a térnek, meg az időnek az eltolása és az azzal való játék, és itt tekintettel arra, hogy nagyon helyszüke van, itt a vertikális kertészetre találtam ki ezt az egész rendszert, hogy szépen a megújuló energia hogyan tudja azt oda följuttatni a vizet, és itt a vízbiztonság a másik, amire rendkívül módon oda kell figyelni. Hogyha természetből nézünk egy példát, akkor ez a vertikális rendszer, ez tulajdonképpen egy lassú folyású pataknak felel meg. A permakultúra harmadik alapelvét, hogy a fölösleget forgassuk vissza, lehetőleg ugyanabba az ökológiai cellába, ahonnan azt kivettük, azt talán itt tudjuk a legjobban szemléltetni, hiszen azokat a növény részeket, amiket nem fogyasztunk el, azokat visszamúcsoljuk, és ugyanabba a cellába, ugyanabba a virágládába vagy edénybe helyezzük vissza, ahonnan elvettük. Ez egy déli oldala a területnek, és ide szárazságtűrő növényeket tettünk. Részben van egy hobbim, tehát itt vannak nem ehető növények is, itt ezek a kaktuszfajok, amiből elég sokat lehet látni, de ez a rozmaring, ez például nagyon jól bírja, ez a mediterrán növényzet, és nagyon jól bírja a szárazságot. A menta, amint elkezdett virágzani, abban a pillanatban megjelentek itt a beporzók, számítunk az állatokra, és úgy számítunk az állatokra, hogy teszünk ide méhecskehotelt, vagy darázsgarást, és ezeket az állatokat kvázi ide tudjuk vonzani, és olyan körülményeket tudunk nekik teremteni, amiben segítik a hozamnak a magasabb szintjét. Ez egy eperfal, a zöld borsó is volt hozzá társítva, ami azért fontos, mert az megköti a nitrogént a levegőből, beviszi a talajból, és ezt az eper nagyon jól tudja hasznosítani. A vikingágyás az nem csak az én
víz szükségleteimre egy jó megoldás, hanem az tulajdonképpen egy jó például tud szolgálni egy globálisabb problémára, a vízinségre, ami nagyon összefügg a klímaváltozással is. De hogyha csak annyit tennénk mindannyian, hogy a vizet mindenáron megpróbálnánk megőrizni. Itt gondolok az ivóvízkészleteinkre is, de gondolok a locsolóvízre. Tehát, hogyha egy kertünk van, és fölülről locsoljuk, akkor ott rengeteg a pazarlás. Hogyha gyökérzónásan locsolunk, akkor azzal viszont nagyon sok vizet meg tudunk spórolni, és a növénynek is jót teszünk. A másik szemléltető példa az a klímaváltozással kapcsolnám össze, hogy az a zöld fal, amit ott látunk, az a nagy paradicsomfal, az pontosan a gyerekszobának a külső fal rétege, és amióta az a fal ott létezik ilyen zölden, azóta bent a lakásban jó pár fokkal hűvösebb van, hiszen ezek a zöld növények ezek képesek megfogni a napnak az erejét, és nem melegítik annyira fel a falat. Nem a jó megoldás, hogyha az ember olyan zöld növényel ülteti be a falakat, amelyek télen is megmaradnak, mert télen pont arra van szükségünk, hogy melegítse. Ez is az energiagazdálkodásnak az eredménye, hogyha nem kell annyi fűtést alkalmazzunk, vagy nem kell annyi fűtőanyagot, ez is pontosan úgy hatással van a klímaváltozásra. A diverzitás stabilitást okoz, a stabilitásból várható a magas hozam. És hozzá egy mennyire igaz a permakultúra tervezésnél, az bizonyítja talán a legjobban, hogy ez mindenféle más területen is alkalmazható az életben. Nem csak a kertészetben, hanem például a koronavírus, hogyha beüt a nagyvilágban és egy járvány van, akkor hogyha a cégünk nem elég divers, azaz nincs például többféle célközönsége, vagy többféle tevékenysége, akkor már is várható az, hogy nem lesz hozama sem. Azt kell látni ebben, hogy ez egy nagyon holisztikus rendszer, holisztikusan érdemes megközelíteni, és hogyha itt a környezet védelméről és a globális nagy problémákról kezdünk beszélni, akkor érdemes mindent ezzel a holisztikus gondolkodással megközelíteni, és ezáltal tudunk valami eredményes lépést tenni, nem csak mikro, akár makro szinten is.